too pretty for pain. Brawn and beauty. Time for trouble. Ha ha ha! Number one. Time for trouble. Check out my headshot. Pew, pew, pew. Azt hittem, hogy átmegy a lövedék. Ezek szerint nem. Jöjjön már be valamelyik. Nem bírok! Merre jövök? Na, azért. Nagyon bebagolt itt, lehet, hogy valami más izén van. Hát nagyon bebagolt, akkor várjátok egy kicsit. Elkezdtem a izét, és valami nem jó. Mégse, ne írjátok be a kódot, jó, a wifi kódot. Na most nincs wifi-n, vagy mi? Mindegy, akkor így játszok most. Again. Ezt kell nyomni tényleg. Megnézem. De van. Most nem töltöm, akkor inkább csinálok Robloxot, jó? Csinálok Robloxot. Most Roblox videó lesz be is. Ja, nem live, akkor jó, most nem tudtuk belépni. De majd live-val lesz olyan live is, hogy Robloxozok. Mit szóltok ahhoz? Ez milyen jó live lenne. Csak lépjek már be a Robloxba. Akkor most nem Robloxozunk. Hát akkor ennyi volt a videó. Sziasztok!